még nem a vége. Nem látják tőlünk. Magánadás énekei. Ja, hogy a csapatnak nem a vége. Oké. A hasasnak. Ezek lassú volt a gépen. Majd Zozek mindjárt. Megálltott a lelkességét. A bakonyi hasoncsúszósat, Orsi. És ez most így ilyen biszkett, meg ilyen... Téged is? Ilyen A kuányok vagytok. Ugye? Mindenki érzékeli az ott lévőt. Ó, ennyi ember van még ott. De mi jó? Szőke kóla. Szőke kóla. Csak szarra izzadtam volna itt magam. Ez a Gabalér, hogy segít? Nagyon várják, de nem volt még semmi nagy. Még vannak itt jelöltek. Szerintem rossz. És ezen kell visszamenni, mi?